Sziasztok! Köszöntelek titeket a következő jogás videóban, ami inkább egy energikusabb, dinamikusabb gyakorlás lesz. Ha igazán őszinte akarok lenni, akkor az elmúlt 2 napom, reggelem inspirálta ezt a videónak az elkészítését, mert úgy éreztem, hogy sokkal inkább megjelent bennem ez az erő, dinamikusság, hogy inkább erre lenne szükségem, és hogy egy ilyen gyakorlást válasszak a magam részére. Többször volt úgy, hogy kicsit nehézkesen indult el a nap, és azt ajánlom, hogy akkor végezd ezt el, amikor te is ezt érzed, hogy egy picit úgy nincs kedved semmihez, és majd figyeld meg, hogy a gyakorlás végére megjön az erő ahhoz, hogy elindulja a napodban, illetve figyeld aztán a további napnak a részeit is, hogy hogyan érzed majd magad, mennyire vagy energikus. Ugyanúgy arra kérlek, hogy a matrac végében helyezkedj el, ha kényelmes, akkor egy sarokülésbe. Nyugodtan egyébként berakhatsz egy párnát a sarkad és a feneked közé, ez egy picit talán tudja könnyíteni a sarokülést, vagy hogyha a lábfejed érzékeny, akkor berakhatod a lábfejed alá is ezt a párnát, hogy nem nyomja a talajt a lábfejed, nyugodtan válaszd bármelyiket. És amikor ezt beállítottad, akkor kérlek, hogy fordítsd hátra a vállakat, engedd le csak a karokat lazán a combokra, nyújtózd meg a fejtetővel, felfelé, 2 ülőgumóval lefelé, és majd egy hosszú belégzés után, egy hosszú kilégzéssel majd csak engedd, hogy becsukódjanak a szemek. Ha jól esik, akkor majd sóhajts még egyet, és majd a teljes figyelmeddel csak érkezz meg ide a testhelyzethez, és figyeld meg, hogy most jelen pillanatban mi minden fut benned, milyen gondolatok, milyen érzések, és próbáld meg ezeket most kicsit a háttérbe tenni, és megérkezni majd a testhez, a testhelyzethez. A figyelmedet irányítsd a testre és a test érzeteire, és figyeld meg, hogy most éppen mi minden van benne, akár reggel gyakorolsz, akár délután, vagy bármikor, amikor erre az energikusságra lesz majd szükséged. És hogyha kapcsolódtál a testtel, a test érzeteivel, akkor most arra kérlek, hogy innen eltávolodva kezdj el kapcsolódni a légzéseddel. És csak figyeld meg, hogy most jelen pillanatban milyen a természetes légzésed ritmusa. Csak figyeld meg, ahogy belélegzel, milyen minőségű, és figyeld meg, ahogy kilélegzel, az milyen minőségű. És csak kapcsolódj a légzéssel, ezzel az állandó folyamattal, ne avatkozz bele, csak azt figyeld, ami van. És ezzel a légzésfigyeléssel csak hagyd, hogy megnyugodjon az elme, teljes egészében hagyd, hogy megérkezz ide a jogaszőnyegedre, a testedbe. És még 3 hosszú, mély be- és kilégzést engedj meg magadnak. És hogyha jól esne, akkor az utolsó kilégzéssel majd sóhajts egy nagyot. Majd a következő belégzéssel csak újra nyújtózd meg a fejtetővel a magasba, és majd a kilégzésre hozd az állat a mellkashoz. Tenyereket zárd össze a mellkasod előtt imatartásba. Majd kezd el egy picit összedörzsölni a tenyereket, engedd, hogy felmelegedjenek, és majd csak a forró tenyereket hozd a szemek elé, és csak párat, simítsd át az arcodat, és ahogy simítod, melegíted a szemeket, az arcterét, csak hagyd, hogy szép lassan majd saját ütemében kinyíljanak a szemek. Engedd le a karokat a combokra, és majd a belégzésre csak hozd a karokat a fülek mellé, nyújtózd meg, majd zárd a tenyereket a fejed fölött, kilégzésre hozd az összezárt tenyereket a mellkasod elé.
majd belégzésre elölhozod a karokat, nyújtózd meg a fülek mellé, kilégzés, tenyerek a mellkas előtt, imatartásban. Majd a következő, még egyszer belégzéssel nyújtózd meg, hosszú a gerinced, lazák a vállak, kilégzés, tenyerek a mellkas előtt, imatartásban. Majd következő belégzésre nyújtózz, és majd most a kilégzésre a bal tenyeredet tedd le magad mellé a talajra, és nyújtózd meg a jobb karoddal balra. Jobb ülőgumó lent marad a sarkadon, jobb vállad visszahúzod. Majd belégzésre nyújtózz tovább vissza középre a karokkal, ha jól esik, nézz felfelé. Majd kilégzésre most a jobb tenyeredet tedd le a talajra, és nyújtózd meg a bal karra a jobbra, bal ülőgumótól bal kézujjak végéig érezd a nyújtást a bal oldalba. Majd belégzésre nyújtózz felfelé, kilégzés, még egyszer gyere balra, nyújtózz, meg nyújtsd át a törzs jobb oldalát, belégzés, gyere vissza középre, majd kilégzés, még egyszer gyere jobbra, nyújtózz meg, majd belégzés, vissza közép, és újra zárd a tenyereket, kilégzés, tenyerek a mellkas előtt imatartásba, és kérlek, hogy egy kicsit hunyd be a szemeket, és csak figyeld meg a gyakorlatok hatásait. Figyeld meg a gerincet, a törzs két oldalát, ezzel a területtel dolgoztál, milyen változásokat érzékelsz. Közben nyugodt a légzés, még egy utolsó légzéskör. Majd engedd kinyílni a szemeket, még egy utolsó gyakorlat itt a sarokülésbe. Hozd a tenyereket a térdekre és kilégzésre, csak jól esően domboríts egyet. Álladat hozd a mellkashoz, told el a hátad közepét, húzd szét a lapockákat, medence billen. Majd belégzésre csípőlapátok billennek előre, homorítasz, nyitod a mellkast, húzod hátra a vállakat, álladat told felfelé finoman. Majd kilégzés, csípőlapátok hátra billennek, domborítasz csigolyáról csigolyára, húzod szét a lapockákat, állod a mellkasnál, majd belégzéssel gyere előre. Nyisd meg a mellkast, húzd hátra a vállakat, álladdal nyújtózz a magasba. És még egy utolsó ki- és belégzés. És még egy utolsó kilégzés. Majd a belégzésre gyere, egyenesedj a háttal, fejtetővel felfelé, majd gyere, támaszkodj meg magad előtt térdelő támaszba, nyújtsd hátra a lábakat egy picit, hogyha jól esik, átmozgatni őket, lábfejeket körözhetsz velük. Aztán tenyerekkel gyere be a vállak alá, térdekkel a csípők alá, és nyújtózd meg előre a karokkal a matrac elejébe. Térdek maradnak a csípők alatt, és csak a mellkas süllyed lefelé. Majd belégzésre picit emelkedj meg, kilégzésre süllyedj. Belégzéssel emelkedj, kilégzéssel finoman süllyedj. És így folytasd. Belégzés, emelkedj, közben nyújtózol a karokkal, kilégzéssel süllyedj. Belégzés, kicsit emelkedj, kilégzés, süllyedj. És még egy utolsó. Belégzéssel emelkedj, kilégzéssel süllyedj. Majd belégzéssel gyere, emelkedj vissza térdelő támaszba, tenyereket hozd be a vállak alá, majd kilégzéssel nyújj át a jobb karoddal a bal kar alatt, tedd le a jobb vállat, fejed jobb oldalát, nyújtózd meg a bal karral tovább a plafon felé, majd kilégzéssel engedd vissza a bal tenyered, told vissza magad, térdelő támasz. Kilégzéssel újra most a bal karral nyújtózol át a jobb karod alatt, lent van a vállad, fejed bal oldala, belégzés, nyújtózol a jobb karra, kilégzés, visszahozod a tenyered, visszatolod magad. Belégzéssel vagy itt, kilégzéssel átnyúlsz jobb kar alatt, jobb karra bal kar alatt, belégzés, bal kar nyújtózik a magasba, kilégzés, visszajön a bal tenyér, feltolod magad, belégzés. Még egy utolsó jobbra, kilégzés, bal kar nyújtózik jobbra, lent vagy a talajon, belégzés, nyújtózik a bal kar, kilégzés, visszajön a tenyér, belégzéssel jössz fel, és majd kilégzésre domboríts egy nagyot. Belégzéssel homoríts. Kilégzéssel domboríts. És belégzéssel homoríts. Majd egyenesítsd a gerincedet.
Hosszú egyenes a gerinc, fejtető a gerinc meghosszabbítása, tenyerekből dolgoz, tolod hátra az ülőgumókat is. Gerinced hosszú egyenes, köldök a gerinc felé törekszik, és kezdj el most csak a medencével köröket leírni. Olyan, mintha homorítanál, és kilégzésre domborítanál, de csak a medence köröz. Mintha egy kört írnál le a keresztcsontoddal, a magad mögött lévő falnál, vagy ami éppen mögötted van, és indítsd el az egyik irányba ezt a körzést. Nyugodtan behúnyhatod a szemeket, és csak figyelj oda erre a területre, ahogy körzöl, nyugodt a légzés. Még egy körzés abba az irányba, amelyiket választottad, majd indítsd el a másik irányba is. Csak a medencével körzöl, belégzés, kilégzés. Hosszú a gerinc, az nem változik. Akkor a köröketés úgy, ahogy jól esik. Még egy körzés ebbe az irányba. Majd állj meg, és gyere be belégzéssel a jobb talpaddal a két tenyér közé előre. Elől a boka és a térd legyen egy vonalba, kézujj alatti párnákon támaszkodj meg a jobb lábad mellett. Finoman told előre a medencét, nyisd a mellkal, zárd a lapockákat, majd kilégzésre indulj hátra a medencével, és próbáld meg átnyújtani a jobb lábad. Belégzésre gyere vissza, süllyed a medence, nyílik a csípőhorpasz, majd belégzés után a kilégzésre jössz hátra a medencével, átnyújtod a jobb lábad, és így folytasd. Belégzéssel vagy elől finoman, kilégzéssel hátul. Csak annyira menj bele előre a medencével, amíg még jól esik, és csak annyira menj hátra a kilégzésre, amíg még nem feszíted túl a jobb láb hátsó részét. Még egy be és kilégzés, majd maradj hátul, és gyere a karokkal a jobb lábtól befelé, és nyújtózd meg előre, és jobbra-balra egy kicsit ringasd meg a medencét. Csak figyeld meg, ahogy el van emelve a jobb talpad a talajról, mi történik ez alatt a mozgás alatt a jobb oldalon. Lélegezz. Majd állj meg, hozd vissza a jobb kart a jobb láb másik oldalára, és belégzésre süllyed előre a medence, tenyereket tedd le a talajra, hátul pipál a bal lábfej, emeld el a térdedet, és csak előre-hátra kezdj el mozdulni, belégzéssel vagy elől, kilégzéssel hátul. Csak a hátsó féltalpadon gördülsz előre, hátra. Átnyújtod a bal csípőhorpaszt. Még egyet előre, még egyet hátra, majd állj meg középen, és egy picit lépeges, gyere, ugorj egy nagyon minimálisat előre a hátul lévő lábaddal, hogy ki tud nyújtani annyira, amennyire ki tudod nyújtani a jobb lábadat, és próbáld meg elemelni a jobb talpadat a talajról, támaszkodsz a kézujj alatti párnákon, próbálj meg picit előrehajolni. Ez most lehet, hogy azt fogod észrevenni, hogy egy picit nehézkes így reggel, vagy éppen amikor úgy érzed, hogy végzed, de ha reggel csinálod, akkor valószínűleg sokkal kötöttebb leszel, és csak jobbra-balra itt is egy picit mozgasd át a medencét. Nyugodt a légzés közben. Majd állj meg középen, engedd le a jobb talpat a talajra, hajlítsd be a jobb térdet, tenyereket tedd le a talajra, és majd a következő kilégzéssel a jobb lábaddal lépj hátra, told fel az ülőgumókat, lefelé néző kutyatartás. Külső talpélek párhuzamosak, lábak csípőszélességben, hajlítsd nyugodtan a térdeket, ülőgumókat told felfelé, húzd a köldöködet a gerinced felé, lapockákat simítsd bele a hátadba, a vállakat fordítsd ki,
Tekintet a köldökön, teljes tenyérből dolgozz el a talajtól, ne csak a tenyértövektől. Egyenes a könyök, a két kar, és kezdj el lépegetni egy kicsit a matracba. Kilégzésre told le egyik sarkat, belégzés másik, belégzés közép, kilégzés másik sarok, és így kicsit dinamikusan mozdulj bele ebbe a lefelé néző kutyába, és nyújtsd át a lábak hátsó részét. Hogyha belefordulnál a nyújtott lábad irányába, a felső testtel, az is oké, azt is megteheted. Csak figyelj a légzésedre, hogy a légzésed üteme vezesse a mozdulatot. Akkor lesz jóga gyakorlás. Orron keresztül lélegezz. Majd engedd lesüllyedni a sarkakat, majd belégzés térdek a talajon, vállak alá hozd be a tenyereket, és homoríts egyet. Majd kilégzéssel domboríts. Belégzéssel homoríts. Kilégzéssel domboríts. Majd belégzésre egyenes a hát, fektesd el a lábfejeket, és egy picit hunyd be a szemeket. Ha jól esik, sóhajts egyet, és csak figyeld meg az eddigi gyakorlatok hatásait. Figyeld meg a jobb oldalt, a jobb csípőt, a lábak hátsó részét. Közben lélegezz. Még egy hosszú be- és kilégzés. Majd nyisd a szemeket, és most a bal talpal lépj be a két tenyér közé, kicsit csúsztasd hátra a jobb térdet, kézúj alatti párnákon támaszkodj, előboka és a térd egy vonalba, nyitod a mellkast, finoman tolod előre a medencét, majd kilégzéssel jön hátra a medence, nyújtod át a bal lábadat, amennyire tudod, elemelted a talpat. Belégzéssel vagy elől, és a kilégzéssel hátul. És így folytasd. Belégzéssel a jobb csípőhorpaszhoz hozd a figyelmet, kilégzésre a bal láb hátsó részéhez. Hosszú a belégzés, és hosszú a kilégzés. Még egyet, gyere előre, és majd hátul állj meg. Gyere a bal karral be a bal láb belső részéhez, nyújtozz előre a karokkal, lazulj el, lazulj lefelé, a talaj felé, és csak jobbra-balra kicsit ringasd a medencét. Figyeld meg a bal lábat, ezáltal a mozgás által mi történik benne. Fel van emelve a bal talpad. Majd állj meg, gyere vissza a bal karral a bal láb másik oldalára, és belégzéssel engedd vissza a talpadat előre, süllyed a medence, tenyerek lent vannak a talajon, hátul pipálj jobb lábfejjel, emeld a térdet, és újra csak hátul a féltalpon gördülj előre, belégzés, kilégzés hátra, belégzés elől, kilégzéssel hátra tolod a sarkat, belégzés elől, kilégzés hátul, még kettőt, belégzés elől, kilégzés hátul, belégzés elől, kilégzés hátul, majd állj meg középen, itt egy legyecske körülöttem, itt legyeskedik, és majd a hátsó lábaddal egy picit gyere előrébb, hogy ki tud nyújtani a bal lábadat. Tolod le hátul a sarkadat a talajba, lábujjak előre néznek, és próbáld meg elemelni a bal talpadat a talajról. Támaszkodj a karokkal, tenyerekkel a talajon, közelítsd a homlokodat, amennyire tudod a lábadhoz, és csak jobbra-balra, amennyire enged a test, mozgasd át a medencét jobbra-balra. Nyugodt a légzés. Majd állj meg középen, tedd vissza a bal talpat, hajlít a bal térd, tolod hátra a jobb sarkat, tenyerek a lábad két oldalán, és lépj hátra a bal lábaddal újra az előzőre felé néző kutyába, tolod lefelé a sarkakat, ha jól esik, lépeges bele a matracba, legyenek a külső talpélek párhuzamosak, lábak csípőszélességben. Hosszú egyenes a gerinced, vállakat kifelé forgatod, tekintet a köldökön, és a belső figyelem a lábak hátsó részén.
Mindig a kilégzésre tolod le a sarkadat, és a belégzéssel cserélet középen. Majd állítsd meg, told le a sarkakat, ha jól esik, nyugodtan hajlítsd be a térdeket, majd nézd be a két tenyér közé, és lépeges oda a talpakkal egy előrehajlásba, Uttanasana, lábak csípőszélességbe, hajlítsd be a térdeket, és csak süllyedj a lábakhoz egy picit. Mozgasd a fejed előre-hátra, forgathatod jobbra-balra. És majd egy hosszú kilégzésre csak érkezz meg a lábakhoz, nyugodtan hajlítva maradhat a térd, feküdj rá a felső testen a combra, de ne engedd rá a hasadat a combodra, hanem legyen egy tartás a köldökben. Lóg a fej, lóg a kar, és a lábujjakban van a testsúly. Majd a következő belégzésre csak egy picit félig megemelkedik a felső test, kézujj alatti párnákon támaszkodva, előre törekszik a mellkas, nézhetsz előre is, majd kilégzéssel engedd vissza magad a lábakhoz. Belégzésre emelkedj, félmagasság, kilégzéssel gyere vissza a lábakhoz, és még kétszer. Belégzés, gyere, emelkedj, nyitod a mellkast, kilégzéssel gyere vissza. Majd belégzés, emelkedj, kilégzéssel gyere vissza, és a következő belégzéssel csak még mélyebbre hajlítsd be térdeket, és csigolyáról csigolyára nagyon lassan gyere, emelkedj fel állásba, fejed legyen az utolsó, ami megérkezik, engedd hátra a vállakat, ha jól esik, sóhajts egyet, hunyd be egy picit a szemeket, és csak figyeld meg, hogy milyen érzés megérkezni a talpakra, állásba, mi minden történt a testben már eddig, az eddigi gyakorlatok hatására, és csak engedd nyugodtá válni a légzést, és figyeld ezeket az érzeteket. Hagyd lecsengeni az eddigi gyakorlatokat. Még egy utolsó be- és kilégzés. Majd csak engedd nyílni a szemeket, és gyere a matrac elejébe, nyugodtan lehet egy csípőszéles terpesz. Most fog következni 3 kör napüdvözlet, egy egyszerűbb változata. A belégzéssel, ahogy elférsz, vagy oldalt, vagy magad előtt hozd a karokat a fülek mellé, nyújtózz meg velük felfelé, engedd le a vállakat, majd zárd össze a tenyereket a fejed fölött, és kilégzéssel hozd őket a mellkasod elé, és egyenes háttal kezdj el előre dönteni, hajlítsd a térdeket, és érkezz meg az előző Uttanasana előrehajlásba, amit csináltunk. Lábujjakban a testsúly. Majd belégzésre, ami az előbb is volt, félmagasságba emelkedj, nyitod a mellkast, kézujj alatti párnákon támaszkodsz, majd kilégzésre visszajön a felső test a lábakhoz. Majd belégzésre leteszed a tenyereket, és hátra lépsz először a jobb, majd a bal lábaddal egy deszkatartásba, plank pózba, ki hogy ismeri. Tenyerek a vállak alatt, tolod hátra a sarkakat, feszes a feneked, a combod, a hastere, tolod el magad a talajból, ez a belégzés. Majd kilégzésre leengeded a térdedet, a mellkasodat a két tenyér közé, két karod szorosan a tested mellett, és az álladat leteszed a talajra. 8 pont tartás, Ashtangásana. Majd belégzéssel fogsz előre csúszni a mellkassal, karok még mindig a test mellett, hátul elfekteted a lábfejeket, húzod hátra a vállakat, nyílik a mellkas, kobra tartás. Majd kilégzéssel tolod el magad a tenyerekből, köldök a gerinc felé törekszik, pipálsz a lábfejekkel, tolod tovább az ülőgumókat, lefelé néző kutyatartásba érkezz, süllyedj lefelé, tekintet a köldökön. Majd belégzéssel benézel a tenyerek közé, és odalépsz jobb, majd bal lábbal, csípőszéles terpeszbe, Uttanasana előrehajlás. Csak süllyedj lefelé. Belégzés, kézujj alatti párnákon támaszkodva, félmagasságba emelkedj, lábujjban a testsúly. Majd kilégzésre gyere vissza a lábakhoz.
Belégzés. Csigolyáról csigolyára gördülve, lóg a két kar, lóg a fej, emelkedj, hozd a karokat a fülek mellé, oldalt vagy magad előtt. Kilégzés, zárod a tenyereket, és jönnek a tenyerek a mellkas elé. Imatartás, Namaskárasana. Majd belégzés. Újra nyújtózol a karokkal a fülek mellé. Kilégzés, tenyerek a mellkas előtt, imatartásba, egyenes háttal dönts előre. Érkezz meg Uttanasana, előrehajlás, lábakat hajlítsd. Belégzés, félmagasság, mellkasodat nyitod előre. Kilégzés, engedd vissza magad a lábakhoz. Majd belégzés, tenyerek a talajon, lépsz hátra, jobb, majd bal láb, plank pose, deszkatartás, tenyerek a vállak alatt, tolod hátra a sarkakat. Kilégzés, térd, mellkas áll a talajon, 8 pont tartás, ki van emelve a medence. Majd belégzés, csúszik előre a mellkas, lábfejeket elfektetett, tenyerek a lengőbordák alatt, zárod a karokat a tested mellett, nyitod a mellkast. Majd kilégzéssel innen tolod magad hátra, térd előtt támaszon át, pipánsz a lábfejjel, tolod fel az ülőgumókat a lefelé néző kutyába. Majd a belégzéssel újra benézel a tenyerek közé, és oda lépsz jobb, majd bal lábbal, nyitott lábbal, vagy zárt lábbal, amelyik jól esik, Uttanasana. Kilégzés. Belégzés, emelkedsz félmagasság. És kilégzés, jössz vissza a lábakhoz. Belégzés, csigolyáról csigolyára gördül, emelkedj, vagy oldalt, vagy magad előtt hozd a karokat a fülek mellé, nyújtózz meg. Kilégzés, tenyerek a mellkas előtt imatartásba. És jön az utolsó kör, itt már nem fogok annyit beszélni, próbáld meg a saját légzésed ütemére elvégezni ezt az egy kört. Belégzés, kilégzés, lábaknál vagy. Belégzés, félmagasság, kilégzés, lábaknál vagy, Uttanasana. Belégzés, deszkatartás, tenyerek a vállak alatt, tolod hátra a sarkakat. Kilégzés, térd, mellkas, áll a talajon, 8 pont tartás, kiemelted a medencét. Belégzés, csúszol előre, mellkas, lábfejek elfektetnek, lengőbordáknál támaszkodsz. Majd kilégzésre tolod hátra magad, pipánsz a lábfejjel, feltolod az ülőgumókat, lefelé néző kutyatartás, tekintet a köldökön. Majd belégzés, nézz a tenyerek közé, lépj előre jobb, majd bal lábbal, és érkezz meg a lábakhoz, újra Uttanasana, lazítsd a nyakad, karokkal lógj előre. Majd belégzés, csigolyáról csigolyára, gyere, gördülj fel. Nyújtózz a karokkal a fülek mellé, és kilégzés, tenyerek a mellkas előtt imatartásba. Ha jól esik, sóhajts. Hújj be a szemeket. És csak figyeld meg a szívverést. Figyeld meg a test érzeteit. A napüdvözletek után. Figyeld az energiaszinted. Figyeld meg, hogy mi történt benned a testben, az elmében, a lélekben. A gyakorlatsor után. Csak hagyd megnyugodni a szívverést, a légzést. Hagyd lecsengeni a gyakorlatokat. Még egy utolsó be- és kilégzés. Majd engedd, hajolj le a fejjel, álladat szorítsd a mellkashoz. Tenyereket kezd el újra összedörzsölni, legyenek jó melegek, és majd hozd őket az arc elé, és csak újra simítsd át az arcot a tenyerekkel, szemeket.
És már csak szép lassan engedd, hogy kinyíljanak a szemek. És már csak engedd le a karokat. Kedves egészségetekre, legyen csodaszép